Bab? Ó, nagyon finom. Hát te mit keresel itt? Mit keresel? Hát én csak eljöttem megnézni, hogy mit csinálsz. Ez mi? Hé, add vissza. Meg tudsz segíteni? Ez az, jó van, engedd el. Oké. Na, vegyünk még egyet. Úgy. Ez az, hozd ide. Igen, fogd meg. Jaj, elejtettem. Fogd meg, amíg én kinyitom. Így. Ez az, ügyes vagy. Jó van. Így, kirázzuk. Igen. Ez az, nagyon jó. Hát te tudsz babot pucolni. Na, kérek még egyet. Hopp. Egyet. Hopp, hopp. Ez az. Ez jó lesz? Jó lesz? Jó lesz, jó lesz, jó lesz. Na, pucoljuk akkor meg. Ez az, megfogod, én kiszedem belőle a magot, úgy, és ide, úgy, és ide ledobol. Ez az. Így, megfogod, te megfogod, én. Ez az. Nagyon ügyes vagy, jól csinálod. Van egy másik. Mind a ketten akartok nekem segíteni? Persze, persze. Na, akkor adjatok babot. Hoppá, egy. Te is. És akkor most hogy pucoljuk? Na várják, ketten pucoljátok. Úgy, egyik megfogja, másik széthúzza. Ez az. Jaj. Úgy, na, igen, ezt meg kidobod. Oké. Fogd meg azt. Kidobod. Oké. Na, még egyet. Ez az. Nagyon jó. Mit akartok itt? Menjetek a babomtól, menjetek el. Hagyd békén. Jaj, ne csináljátok. Hopp, ülés innen. Na, így valahogy.